Na, valaki megint írt, az előbb 5 volt, most 4. Jó van ez a szar. Na. Szóval. Na most Ati olvas. Egyszer volt, hol nem volt, Matyinak büdös volt a szája, mert domestos drága. Mint anyád ára, úgy raklak meg már, Ralaklak. mint a fürdős kurva mellé szilikonnal. Matyika Barbie seggére áll azzal a kicsi fossal. Egyszer volt, hol nem volt, és kivel ott, és miért, nem tudni. Hogy neki, kicska fiaim, vagyok az álmaim, mint az Ati fasza. Na de most miért? Ja, mert az álmaid, jó. Volt egy méteres fékeres, aki volt Matyinak megmutatta, erre ő mondta, milyen érdekes. És faszod elkezdett szerverzkedni, fel emelkedni. Egy nagy szarás után. Hát bazd meg! Ez ami kurva jó lett volna, Ati, te meg elbasztad. Miért? Tök jó volt az elején, te csicska. Igen. Bombasztikus oldalszám. Barné! Vagy a Matyi volt, nem a Barné. Megtennék érted bármit, életem, babám, szálljon le az anyád, apád, hogy bőgön. De Ati ezt is elkurtad. Mint a Matyi kiágyba beleszedik. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer Matyikinek fasza, csak 2 centi. De azért most az sem semmi, hogy mit művelnek a mai 12 évesek, kis faszokkal, kemények. Matyika, ami... Hova azt nem tudja. Igen, jó lett volna egyet fordítani, még igen. Egyszer volt, hol nem volt, egy Ati volt. De milyen Ati, aki elmegy szarni? Mert ő nem más, mint Teleki más, mégis kiszopja sok mindenkit. Ott mit? Pöcsit. Mert egy kiki-muki kis buzi, ki ráun az életére, ezért leugrott a gecibe. Azt hittem, hogy óra. Na jó,